Régebben az 50-es, 60-es években ez a parókiához tartozó rész, és ugyanígy gyümölcsös volt. Tehát volt egy kis konyhakárt, és amire én emlékszem, az egy hatalmas fákkal tálá gyümölcsös kárt volt. Aztán évtizedekkel később a plébános elköltözött a településről, és a kert is megszűnt, senki nem gondozta. 2 évvel ezelőtt kezdték el beültetni a területet, és mára már 90 darab fa áll a parkban. Nagy lelkesedéssel fogadták, már az ültetésnél is elég sokan voltak, és azóta is láttam már többször, hogy itt a padon meg végigjárják azért, megnézik a fákat is, hogy nőnek. Újabb fáknak ássák a gödröt a templom melletti füves részen. Van 2 szilva, meg 2 alma, meg egy volt, aminek nem sikerült az oltása. Ez ugye elfajzott szegény, már itt volt beoldva, és nem sikerült ez az oltás, úgyhogy ez egy ilyen vad alany, most azért mégiscsak megmentjük ezt is. Több mint 60 féle körte, szilva, cseresznye, barack és almafajta található a parkban. Ez a kert Somogyban egyedülálló kezdeményezés. A fákat örökbe lehetett fogadni, és már csak pár darab van, ami még nem talált gazdára. A tündérkert mozgalomnak is az a lényege, hogy a magyarországi őshonos gyümölcsfákat próbáljuk megmenteni, és az utókor számára fenntartani, nevelni őket, hogy általában, ami itt a környéken, Somogy megyében, Zala megyében, az őrségben voltak őshonos gyümölcsfák, azokból válogattuk össze a fajtákat. A 90 darab fából egyelőre még csak egy hozott kezdetleges termést. Egy pár évnek ugyanis el kell még telnie, mire a sok gyümölcstől roskadoznak majd a fák. A helybéliek addig is gondozzák, locsolják és óvják a különleges gyümölcsfákat.